hogy jött valami. Na, lépjünk be a chat szobába. Várjunk. Jó. Csak chat. Na, srácok, nézzük meg a izét. A mikrofon valahogy így jó lesz. Mert a játékot le tudom tenni. Srácok, tudjátok mit feltettem el? Mondtok, ez nekem így nem tetszik. Most ne csodálkoztatunk. A Mónikát kéne betennem ide, srácok, de ezt hogy csinálom meg? Most rámegyek a saját csatornámra. Igen. Pandónak kéne konfigurálás. Nem tudom, nekem majd ide betéve. Bekopiztam, oké. Várjatok, böngésző? Várjak, hogy Mónika. Oh, yeah. Igen, csak ez most hogy így töltötte be. Most sem tudom, hogy hol legyen középen.
Formula One, a sport that spans hearts, minds, and nations, where the 20 best drivers in the world Formula One. Mercedes returned to F1 in 2010, and since 2014 they've won the Constructors' Championships back-to-back every year. In 2021 they took home the Constructors' Championship once more, although they narrowly missed out on the Drivers' Championship, coming in second. Heading into 2022, Mercedes will insist on dominating the competition. Nothing less than the fastest car and the most wins will give the Silver Arrows the outcome they want to see at the end of this new season and beyond. The Red Bull team burst onto the F1 scene in 2005, and ever since 2009, they've been one of the top 3 teams in the championship. Last season ended brilliantly for them. Max Verstappen won the prestigious Drivers' Championship, and Red Bull are flying high once more. Heading into 2022 under the right leadership, Red Bull could find themselves heading up the pack once more. They'll certainly be hoping to end the season with not 1 but 2 championship trophies for their cabinet back home in Milton Keynes. Ferrari have entered Formula One every year since the World Championship began back in 1950. They still hold the most championship titles of any team. The team had a solid season in 2021, securing 3rd place in the Constructors' Championship. Ferrari are very much in it to win it. With strong leadership over the 2022 season and beyond, expect to see them fighting for those podium places. If all goes well, they'll be aiming for that top spot as the seasons progress. McLaren are a cornerstone of F1, having been part of the sport since 1966 and winning numerous drivers and constructors' championships over the years. Last season they came a respectable 4th overall, with Daniel Ricciardo and Lando Norris securing the only 1-2 finish of the season. The talented driver pairing of Ricciardo and Norris returns for McLaren this season, and one thing is certain, they're not going to settle until they're reigning champions once more. Alpine was a new name in 2021, bringing F1 drivers Fernando Alonso and Esteban Ocon back into the spotlight. Alpine finished the 2021 season in 5th place in the Constructors' standings, with their first race win secured by Ocon at the Hungarian Grand Prix. 2022 will be a formative season for Alpine as they return with the tried and trusted driver pairing of Alonso and Ocon. In a few years' time, with the right leadership, they could well become championship contenders. AlphaTauri have been a name in Formula One since 2020. They're renowned for being the proving ground for talented new F1 drivers. Last season they ended in 6th overall. Driver Pierre Gasly also earned them an impressive podium finish in Baku. Heading into 2022, the team continue to develop their current driver pairing of Yuki Tsunoda and Gasly. They'll want to continue scoring regular points and begin working their way past the other midfield contenders. "2021 was Aston Martin's first full season in Formula One. They roared onto the scene with Sebastian Vettel, the legendary 4-time world champion, in one of those coveted driving seats. Despite some teething problems in testing, Aston Martin gave a solid showing and finished the season in 7th place overall. Heading into 2022 with Lance Stroll and Vettel behind the wheel, Aston Martin have the potential to become regular podium contenders. But it's going to take strong leadership and shrewd investment to get them there. Williams is a legendary name in F1, winning 9 Constructors' Championships in their heyday. The Williams family sold the team in 2020, and the 2021 season saw them fighting well from start to end. They finished 8th overall, thanks to some incredible performances by George Russell in his last year as a Williams driver. In 2022, Williams have Nicholas Latifi and new signing Alex Albon, returning to F1 after a year away to make up their driver team. The pressure is on for them to up their performance this season and push their way back towards those midfield places. Alfa Romeo boast an impressive Formula One history.
dating right back to 1950 when they won the very first Drivers' World Championship. However, 2021 saw them finish in 9th overall, with no podium finishes to their name. The team usher in 2022 with a brand new driver lineup. They're joined by F1's first ever Chinese race driver Zhou, as well as veteran Valtteri Bottas, as they build their way back to becoming regular point scorers. Haas joined F1 back in 2016, and they've had a good start to their team career, peaking at 5th place in 2018. Last season they finished 10th, but they spent a lot of time and focus on designing their car for 2022 and strategizing for the future. Going into the 2022 season, Haas hope to have a strong car design under their belts. Coupled with hungry drivers, an ambitious team, and strong leadership, they'll be pushing their performance and fighting their way back to the midfield. Formula One, a sport that spans hearts, minds and nations, where the 20 best drivers in the world come together to take on some of the world's most historic circuits. And that legacy continues today. The 2021 championship was thrilling from start to finish, and 2022 is set to be even better. New regulations will usher in an age of pioneering changes. New driving talent alongside returning champions will be dueling it out to the bitter end. The pressure will be on the team principals in the upcoming season as they manage their drivers, their cars, and the whole team to push to victory. This is not a challenge for the faint-hearted. This is Formula One. Nice. Mercedes returned to F1 in 2010, and since 2014 they've won the Constructors' Championships back-to-back every year. In 2021 they took home the Constructors' Championship once more, although they narrowly missed out on the Drivers' Championship, coming in second. Heading into 2022, Mercedes will insist on dominating the competition. Nothing less than the fastest car and the most wins will give the Silver Arrows the outcome they want to see at the end of this new season and beyond. The Red Bull team burst onto the F1 scene in 2000. Ferrari have entered... Haas... A srácok, aki itt van, mondja meg, melyikre preferálna most? Kíváncsi vagyok, ki mit választál. Szia, Vivi, szia, Szafi! Na, meggyűjt a nagy csapat. Na, mutatom a videót, várjatok. Formula One, a sport that spans hearts, minds and nations, where the 20 best drivers in the world
come together to take on some of the world's most historic circuits, and that legacy continues today. The 2021 championship was thrilling from start to finish, and 2022 is set to be even better. New regulations will usher in an age of pioneering changes. New driving talent alongside returning champions will be dueling it out to the bitter end. The pressure will be on the team principals in the upcoming season as they manage their drivers, their cars, and the whole team to push to victory. This is not a challenge for the faint-hearted. This is Formula One. Mercedes returned to F1 in 2010, and since 2014 they've won the Constructors' Championships back-to-back every year. In 2021 they took home the Constructors' Championship once more, although they narrowly missed out on the Drivers' Championship, coming in second. Heading into 2022, Mercedes will insist on dominating the competition. Nothing less than the fastest car and the most wins will give the Silver Arrows the outcome they want to see at the end of this new season and beyond. Melyik csapatra szavaznátok? Picit hangos? Akkor mindjárt megoldjuk ezt a problémát. Levesszük mondjuk 80-asra. Mercedes returned to it. Mercedes returned to F1 in 2010, and since 2014 they've won the Constructors' Championships back-to-back every year. In 2021 they took home the Constructors' Championship once more, although they narrowly missed out on the Drivers' Championship, coming in second. Heading into 2022, Mercedes will insist on dominating the competition. Nothing less than the fastest car and the most wins will give the Silver Arrows the outcome they want to see at the end of this new season and beyond. Nem tudom. Süki, melyik csapathoz menjünk? Mit? Ferrari have entered Formula One every year since the World Championship began back in 1950. They still hold the most championship titles of any team. The team had a solid season in 2021, securing third place in the Constructors' Championship. Ferrari are very much in it to win it. With strong leadership over the 2022 season and beyond, expect to see them fighting for those podium places. If all goes well, they'll be aiming for that top spot as the seasons progress. De akkor tudjuk, hogy kit fogok odaültetni másnak a helyére. Jó van. For name. Surname. Ez most hogy van? Melyik a for name, melyik a surname? Hogy van angolokra fordítva van? Ooh, yeah. A címbe... Jaj. A címbe át akarom élni. Hi there. Nice to meet you. I'm Audrey Mensa, one of the team's senior engineers. Welcome to the team. It's great to have you on board. Ferrari have an impressive history in F1, and we had a good finish last season. There's always room to improve though, so it's a good job you're here. Now, let's show you around.
As our new team principal, you're responsible for a lot of aspects of the team. Everything from managing our team's growth, overseeing our finances, and deciding on race day strategies will be in your hands. You can keep an eye on most things from your dashboard here. I can take you through it now. Okay. First up, an overview of the board. They're the ones who set the expectations for the team. If they're confident in your leadership, you'll be fine. If they lose confidence in you, however, they might look to replace you. First up, overboard, from team for the board sets season objectives for the team to achieve. Reaching them will help keep confidence high, so be sure to familiarize yourself with what's expected. Okay then, let's look ahead to the race weekend. We need to start preparing. As it's your first day though, there's... Jó, oké. Van itt egy inbox. Aha, de most egy... Welcome to the box. Aha. The race weekend, 11 nap múlva. It's no longer your first day. We'll have you on top of things in no time. You'll continue moving through days this way until it's time for the race, which you can see in the upcoming events list. It's good to get in the habit of regularly checking that list. Let's take a look at what needs doing today. Jó, az inbox-aba... Jó. Sponsorok. Looks like you've received a budget approval request. Most of the team's budget is decided by the board at the start of the season, plus whatever we get from last season's prize money, and any... Jaj, ó! Elfogadjuk a partit, vagy nem? 28.396.796 dollárunk van. A Bahrain Grand Prix 8 nap múlva. Safi, szerinted elfogadjuk a partit? Ez valami ünneplés. 10.000 dollárba kerül. Mégis, hogyha van 28, több mint 28 millió, akkor nem olyan nagyon vészes. Meg kapunk valami Improve Die Morale, Improve Staff Morale, ami viszont zöld. Hogy a kamerába tegyem már bele üdítőt. Fogadjuk el! I reckon that's a good decision. It should keep the team in high spirits anyway. Okay. Now that's dealt with, we can focus on our first Grand Prix of the season. Okay. Várjál, meg This van is your calendar jó for the month. kalendár. Sponsor Factory. Pre-order testing. Na várjunk. Circuit. Jó, oké, Bahrain-nál This kezdjük. is where you carry out your final preparations for the next race. We'll come back here later. Jó, van, visszajövünk később, nyugi. Cars. One of my favorite places. This is where the car builds happen, and where we develop and store our car parts. Throughout the season, you'll want to make sure the team are working on upgrading components, and that both cars are being kept in good repair. You can also use car analysis Ja, a to Szandi miatt compare our választottuk a car Ferrarit, de to én other teams. egy pilótát ki fogok cserélni, szóval. Car Edge, Race Engineer. Jaj. Ó! Az előső szárny, a hátsó szárny. Szavas.
az. Tessék, a Ferrarit választottam. Mondtad, hogy azt választom. De amúgy lehet újakat is kezdeni. Lehet, hogyha akarok például Red Bullos karriert, lesz egy külön mentésem, szóval. Hát már na. Én döntöttem így. Azért mondom, hogy senki ne sértődjön meg ezekre a moderátori dolgokra, de a moderátor az, amit mondtam a tegnapi Galaxy-tól, aki megnézte, felelősséggel jár. És Safi, az úgy döntöttem, hogy ő kiérdemelte, és ő szívesen az is akart lenni. Szóval én szépen így nem könyörögtem nekik, hogy hú, legyetek itt, de 3 alkalommal jött ról, és a 3 alkalommal egyik se volt itt. Szóval érthető, hogy miért. Ezért nem kell megsértődni. Attól még nem haragszom. Nem kell félreérteni. Na, kár 1, kár 2, igen. Drivers. This is where you'll find relevant information on the team's drivers and reserve driver, including their performance ratings and contract details. You can also scout for new drivers to make sure we have the best driver pairing we can. Igaz, hogy egy kis más felállással lesz a Ferrari. Majd megoldom, hogy legyen. Leclerc csak... Mi van? Most srácok, tényleg Leclerc csak 1 ponttal jobb Sainznál? De ezt kiállította be ezt? Oké. Staffok. It's not just the fastest car that makes a team the best in F1. It's the people doing the hard work behind the scenes. Igen, és az a jobb, gondolom, amelyiknek több pontja van. Vagyis hát gondolom én. Az így érdekes. 46. Szerintem hagyhatjuk őket. Várjál. Ha van 28 millió pénzünk. Vagy dollárok. From here, you can see all the team's facilities. From the staff buildings to the car part development centers. You can build new facilities or, if the team has the time and money, upgrade our existing ones. Facilities affect all areas of our team's performance. Oh, weird upgrade. Over time, Jó. Hoppá! Egy factory meg... Ezeket most meg lehet venni? Telefon drum for DRS delta. Az viszont jó lenne. Ez a szimuláció. Ez is ugye brake cooling. Na, az is jó lenne. Fék. Ugye a féknél nem melegedne annyira járgány. Engine cooling, brake cooling. Ezeket meg kell nézni, de mondjuk ennyit lehet úgy, csak 2-esről, 5-ösre. Akkor lehet, hogy utána már kicsikét sokba kerül. Team Hub. Money Team Weekly Experience Gain plusz 40%. Race Simulator. Nem azt mondom, hogy mi rá lehet menni, és akkor... Parancsolsz? És annyi pénzt kapunk? 21 nap múlva lesz kész, és 2,8 millió dollár. Jó, akkor már elhiszem, és mondjuk a melyiknél volt? Itt a DRS-es cuccok. 75 nap, 12 millió dollár. És 28 van nekünk. Bakker, azért itt lehet. Don't forget to check in with the board often. You can monitor board confidence levels, your available budget, and your progress towards a greater team rating from here. Team rating. A leader. Aha. Trófák, minden szírszal. Here you can delve deeper into team finances and see our balance, Itt as well as understanding information on income and pénzeket, meg a szponzorációkat, meg minden. Monthly balance.
5 milliót költünk, helyett 10-et kapunk, az azt jelenti, hogy havonta majdnem 5 millió dollárt kap a Ferrari csapata. Szponzoráció. Fú gyerekek, bakka, hogy ez magyarul lenne. Itt vannak szponzorációk. Mit? Itt telefonon. Csak hát kéne egy támasztó nekem. Van támasztó, Süki? Valamit tudsz hozni? Vagy az a pohár is jó lenne. Szevax Fox Gamer! Mi újság veled? Semmi különös, hétfőn vagy kedden jön meg a notim, most Szandi gépén vagyok, most nem akartam fejhallgatót főhúzni, szóval most füles van nálam. Köszi, Süki. Szóval ja. És ugye meglett a F1 Manager 2022, meg a F1 22, meg a Pre-Order DLC-je is. Szóval most megbeszéltük Szandi, hogy most kipróbálom ezt, itt nála. És Szandi választotta a Ferrarit, úgyhogy most azt fogom tolni. A Drivers-t akartam megnézni. Science High. You can see here, when a driver has development points available, you can also select any... Jó, oké. Karrier. Egy change-el lehet. Igazolt le Verstappen. Nem, hát a Verstappen az maradjon a Red Bullnál. Úgy vagyok vele. De amúgy... De jó tudod, hogy egyik kedvencem a Verstappen, a másik a Leclerc. Alonzót is csipázom meg. Meg Vettelt is sajnos, kár hogy elmegy. Amúgy Vettelt akarom helyette. Mivel nem nyert a Ferrarinál, most nyerni fog a játékba. Sainzot le akarom csinálni Vettelre. Csak nem tudom hogy. Jaha, itt van. David Schumacher. Aha, úgy akartam. László pótra is mehet. Figyelj. Várjál. Szóval egy ár ajánlatot kell neki adni. Most hol nézem meg azt, hogy Sainz kb. Mennyit kap? Az jó kérdés, ezt mindjárt megnézzük. Sainz salary 12 millió, 1,2 millió. 12 millió, 1,2 Leclercnél, hogy van?
nem tudom, egy seasonre. Várjál, a start bónusz az... Nem tudom, start bónusz legyen 1,2. Mert itt kézélni. Tom Salarial. Mennyi volt a részének? 12? 10-zel megelégszik vajon? Vagy nem tudom, hogy 5-tel. A baj, nem lehet így felnyomni. Így kell nyomogatni. A Ryzen-en ezt meg kéne majd nézni, hogy minden benne van. A izé helyére tegyük már. Nem tudom, hogy most 5-tel izé megelégedne. Szerintetek hány milliót tegyek be ide szaláriba? Jó, nyomatjuk fel. Nem lehet ezt billentyűzettel? Á, de lehet. Szerintetek 5 millió elég neki? Hát, mert így csinálták meg. Legyen 300. Tegyek be ilyen bónuszt. Mikor beér harmadiknak, akkor kaptam bónuszt. Ennyi, 100 bónusz. Legyen 200. Nem tudom, az úgy megéri nekünk. Legyen csak 100. Szevasz, Szabikám! Sikerült? Nem fogadtál. Nem volt Fettelnek elég. Emeljük a tétet 6 millióra. Nem, mert Season 1 se tetszik neki. Not happy with this. Nem, izé. Not happy, not happy. És targetot nem akar, akkor target bónusz nem kapsz. Ezt felhúzzuk neked 500-ra.
Nem, ezt felhúzzuk neked akkor 1 millióra. Meg felhúzzuk 8-ra. Na mi a helyzet, Szabikám? Mi újság van veled? Igen, itt van a Szabikám. Tudod, mit vettel? Kapsz 1 milliót. Egy millió, azt meg felnyomjuk neked 10 millióra. Nem, 8-ra. Még érvedetési fázis? Na, az jó. Hétfőn vagy kedden valószínűleg megint utódunk. Most az Apple-ös fülhallgatómmal vagyok. Ez az egy Apple termékem van amúgy. Most fülhallgatóval akartam, mert nincs itt a fejhallgatóm, nem hoztam meg most a előző fejhallgatóm a Szandi, de nem volt kedden most főúdi, szóval bedugtam a gépbe a fülhallgatót. Meg bent vagyok amúgy Voice-ba, a Szandinak a akkumjából. Jó, tudom, bent vagyok. Bent vagyok. Annyit kapjon, kapsz 600-at. Felnyomom neked ide 8 millióra. Én meg a Season Edge-a tetszett neki, akkor tudod mit? Akkor 2-t kapsz. Hát a Szabinak 2 liter kávé kell. 1 liter minimum. 1 liter kávé, meg egy doboz cigő, az jó van. Na jó van, kapsz 8 és felett. Úgy ötöd már? Nagyon helyes. 8 és felett kapsz. Itt meg kapsz akkor 6,50-et. Áj, meg mindig kevés neki, a kár 2 az jó. It is okay, but I think you can do better. Oh, Szabikám, nagyon szépen köszönöm a 100-as sírkót, akkor 3 season. Akkor 3 season, felhúzok akkor 9,5-re. Felhúzzuk 10-re. Akkor már legyünk menők. Sőt, 10 és felett kapjon. Kis bónusznak mit szóltak? És felett kapjon. Hát igen, még egy kicsi neki, mert azért Ferrari-rá nem nyert ő, de egyik kedvenc pilótám a Fettel, csak sajnos hát ő most elmegy. Jövőre nem lesz már. Azt mondta, most már abban a korban van, már 35 éves abban a korban van, hogy most már családjára szeretné fordítani az időt. Meg itt kap 1 milliót. Már biztos meg fognak találni. A Szandi választotta, hogy menjünk Ferrari-val. Szóval azért választottam a Ferrari karriert, csak ha gondoltam, akkor már beteszem ide Fettel Sainz helyére. Ki? Fettel? Hát, ő beért a célba, meg akkora öröm látszódott mindig az arcán amúgy. Meg mindenkivel nagyon jó fej. Szerintem, igen, a Red Bullnál volt a legjobb, de a Ferrarinál is rohadt jó volt amúgy. Ennél a két csapatnál nagyon jó volt, de a Red Bullnál, amikor megnyerte és ott farolt, körbe driftelt, megköszönte. És ott a pályán kiszállt a kocsiból, szóval. Nyomjunk 1 milliót. Na, örülök, hogy neked is a felfelezés. Mondom, Aston Martinhoz átigazoljuk Ferrari-ba, és majd a játékban majd nyerni fogunk.
Offering. Bakker, mennyi kül neked? A 3 season se tetszik? Tudod mit? 4 season. Ezt feltoljuk neked 12-re. Sőt, kapsz 12-2-t. Legyen jó. Le kell valahogy, meg kell csinálnunk valahogy. Az a gond, hogy van 28 milliónk, úgyhogy bónusznak adjunk neki akkor 2 milliót. 2 és felett, mert jó szívek vagyunk. Kapsz 12-2-t. Mit megkapsz? Mit megkapsz másfelet? Jó van. Amúgy mi a helyzet mindenkivel amúgy? Mi újságosságosan? Szandinak most a hagyfestése megy amúgy. Ám meg gondoltam Szabinak mikor is kezdődik már a Dead Zone? Már általában 7-kor szokott menni, nem? Talán 2 évvel ezelőtt, amikor átment a Red Bull, akkor tette fel az írja a pontot, amikor az egyik versenyen szakadt az eső és senki nem ment nyomni a gázt, az meg mint az őrült az egész, mert igen, azért mondom, azért az egyik kedvencem. A George Russell-t meg azért szeretem, mert mocskosul jól tud védekezni, a Verstappen meg azért olyan agresszív, de olyan kis enyhén. A Leclerc meg jól teljesíti a köridőket. Meg a versenyt igazán. Na, remélem ezzel már elégedett leszel. 1,5 millió bónusz kapsz, 12,2 lesz egész évben. 4 season. No nem áll. 3-szor lehet felkérni valakit? Jó, srácok, kezdjük újból. Nem. Ilyen nem lehet. Nem. Hol megyünk ki a menübe? Quit my menu. Formula One, a sport that spans hearts, minds, De ez a and videó még mindig nations, nagyon jó. where the 20 best drivers in the world come together to hétfőn. take on some of the world's most historic circuits. And that legacy continues today. The 2021 championship was thrilling from start to finish, and 2022 is set to be even better. New regulations will usher in an age of pioneering changes. New driving talent alongside returning champions will be dueling it out to the bitter end. The pressure will be on the team principals in the upcoming season as they manage their drivers, their cars, and the whole team to push to victory. This is not a challenge for the faint-hearted. This is Formula One. Alig fogyott belőle a kupakját, meg kidobtam, és nincs már kóla. Szóval anélkül nem iszok. Mercedes return to F1 in... Igen, és Ferrarit választottunk. Hi there. Ferrari has out and you can keep... First up, the boards... Okay then. As it's your first day though. It's no longer your... Okay. Let's take a look at what... Okay. Looks like you... Okay. Here
you can... Oké. I reckon that's a good... Oké. Now that's dealt with. This is your cat. Na, sokat nem vesztettünk. This is Ja. one of... Ja, tudjuk. This is what... Jó. It's not just... Mindegyikre rányomunk. From... Bakker, a 3 szó nem fogadja el valaki, Over... akkor már nem is Don't érdekel. forget to... Nem is érdekli a izé. Már voltunk. Na! Most nyomathatjuk át. Driver. You can see here. You can also select it. Tudom. Ja, csak egybe kell nyomni, bakker. Nem egyesével, lenyomva tartom a gombot. Hagyj menjen. Röpködnek a dollárok. 28 millió 386.796 dollárral kezdtük. Szevasz neurotik! Mi a helyzet? Nem csak nem benézem kicsit, míg van időm. Ó, már milyen programod lesz? Ja, se tetszett neki? Not happy. És ez még kevés neki? Ja, hogy kell neki ilyen is. Figyelj, ha beérsz harmadiknak, akkor kapsz 2-t. Csajszom, a videóhívást folytatunk, ha ráfog... Ja! Jó van, azt hittem, hogy mész valahol, vagy valami. Nem jó, kap 1 milliót? Ja, jó kis hamburger volt. Elfogadta.
Ja, azaz. Nem tudom. De ez most mi? Ez mi ez a híre? Szabikám, ezzel fogadom el? Cancel. Patience. 7-kor lesz, ha jó van. A high-ről meg a patience az mit jelent? Ez így most nekem nem ugrik be. A higher az alkalmazom az illetőt. És a patience, ha nem fogadom el neki, ma akarnak neki még többet adni abból, ha nem fogadnám el, akkor nem bukok semmit. Az a patience, ja. Ugye Lökler kap 16-ot. Na ez most mi? Accept current instance, this person will lose. Elfogadjam amúgy, vagy pedig vagy pedig csináljak még egy mentést, vagy még egy újratöltést, és akkor a salary-ba adunk neki többet, meg a bónuszba. This person will lose some pages or should I want to cancel the console. Akkor inkább fogadjam el, mi? És ez a személy. Igen, mert akkor megcsinálnám úgy, hogy akkor azt a salary 15-re fölvinném. Veszít a türelméből. Akkor most jó ez így? Aha. Az megvan. A starting bónusz, amikor megbeléphetem, csak akkor kap annyi bónuszt. A race target bónusz az meg az, hogyha a harmadik helyen van, vagy fölött, akkor kap 1 milliót. Csak azt is kell, de ezt még keveset, az, hogy harmadik hely. This is correct, is archivable. Akkor 5. helyet kellett volna ide betennem, és úgy 1 millió? Azért mégis egy Ferrari van, vagy azért a 5. helyen azért legalább minimum legyen. Ezzel nem tudom, most nem tudom megváltoztatni. Nézzük meg ezt. Aha, jó, gondoltam. Mindjárt, ezt most már gyorsan meg tudjuk csinálni, most már tudjuk, hogy mi kell. Amúgy még jó, hogy még a játék elején csinálom meg. Ferrari have entered Formula. Már lennék a játék közepén. Akkor már egy kicsikét más lenne amúgy. Most ez is már 1 óra volt, hogy tudjam, hogy hogy van mi a játékban, így most bemutogatta nekem. A részlegezen megköszönöd a célra helyezés, amit el kell érni a versenyen a bónuszhoz, bármint ahhoz a bónuszhoz, amit még kaptam. Ferrari has out, you can keep.
Ezeket gyorsan elnyomogassuk. Okay then. Jó. As it's your first. Jó. It's no longer your. Oké. Let's take a look at what. Oké. Looks like you've. Oké. Oké. I reckon that's a good. Now that's still. This is your This is where. One of. This is where. It's not. From here. Itt lehet fejleszteni egy csomó mindent. Don't forget. Here you. Jó, megvegyünk. You can see here. You can also select any of the tabs. Na de most lépek, jó van, köszönjük szépen Szabikám, hogy itt volt, és köszönjük a 100-as csírt. Itt már várunk majd 7 kó, addig szerintem el leszek. Mert most már tudjuk, hogy kell megcsinálni. Most már tudjuk. Card 2, 4 season. A start bónusz 2,5, az neki nagyon tetszett. 2,5. A másikat megnézzük. 1 millió is top 5-tel. A 15 és felett kap, az jó neki. Az se nem tetszett neki? But I think do better. Na hogy legyen? Elfogadjuk így? Vagy pedig csináljuk meg még egyszer, mert ez tetszett neki, tetszett. Ez a race target bónusz. Várjunk, ne fogadjuk el. És majd én megcsinálom úgy, hogy nekem jó legyen. Nem tudjuk megnézni esetleg löknenén, hogy vannak ezek a cuccok. Ha mit akar? Race target bónusz 1, hogyha első. Hogyha első, akkor kap másfelet. 1,480. Na, ő se fog többet kapni 1,480-nál.
Csináljuk meg neki is 14 840-re. Tizennégy 840-re. Most már akkor tudjuk. Formula One. Ha elfogadja, ha nem, az lesz. Tizennégy 840 és 1.480.000, hogyha első. Bocsánat neki, hogyha második. Hi there. Ferrari has our. You can keep it. Neki adunk egy olyan First on board. lehetőséget. Okay then. As it's your. Én most kemények leszünk vele. It's no longer your first day. Let's take a look at. Annyi, többet, nehogy már többet kapjon, mint Leclerc azért. Looks like. Azért. I reckon that's a good. Now Ja, that's done. jó van. This is your. És mindegyiket átnézzük megint. This. One of. This is. It's not just the. Aztán From utána here. már mehetünk versenyt is. Over time. Jó van már. Don't. Here. Ez meg volt. Na. Szóval You most can már see tudjuk. here. You can also select any of. 14 480. Ezért kapjon 2 milliót akkor, hogyha megjelenik. Többet nem ajánlunk, mert neki biztos nehezebb, mint Leclercnek. Most már fasza lesz. Ezt felhúzzuk 2,5-re. Mennyi volt Leclercnek? Nem, valami 14 480. Hát az nem tetszik neki, hogy első, hát de elsőnek kell lenni. Ennyi. Lázas! Szafját az meg mégis hogy?
There's always some final work to do before we can set off. This is your race. One thing you'll... Menjünk az e-mailekre. Okay. You... Okay. These are cars. You can also take a look over the different cars. The team's expert. Testing is also an... Jó, If you assign some testing, tudjuk. you can direct the engineering team to focus on specific areas of performance. Hogyhogy názas. F1 car parts are complex, Ó, and csórika. sometimes you'll have to sacrifice performance in one area to Hát achieve jobbul gains in állsz neki. another. Na, én is akkor szoktam. Over the season, we'll... As a final step before the team gets started on this design project, you need to decide how many engineers you want working on it. You should also decide... Bear in mind, these decisions will... Nem, azzal kettő. Nice work. That's the project start. Continue it. Na. Fejlesszük a dolgokat. Mind a kettőre. Normál melóba. Ezért is mind a kettőt fejlesszük. Sennyi volt. Jó, bassza fél. Jó, egyelőre hagyjuk őket. This is your race. One thing you'll all... Here we've got the performance targets for this coming weekend. Oh. Looks like we've got incentives for both the qualifying session and the race. If we can reach those targets, we'll get an additional payout. You can also decide to add targets here and offer our sponsors guarantees. These are a risk, as we face a potential financial loss if we don't meet. Okay.
feels like something we can achieve without too much difficulty. Okay, we're done here. Let's... You've done everything needed. Hoppá! Megyünk a részre. Ez érdekes. Welcome to the archipelago of Formula One. Bahrain might have a small land footprint, but it's showing its big spirit right now in the grandstands. Either way, it's time for another fantastic weekend of Grand Prix racing. The Bahrain International Circuit is a challenging track, and the cars routinely have to brake from high gear to low to take the narrow turns. With the need for downhill braking, the risk of locking up is one drivers will need to manage. It's all about focus and balance to get victory here. At this early stage in the season, there are still plenty of opportunities for things to change. In this sport, there simply are no guarantees. There's nothing like a race weekend in Formula One. Great to see you again. Welcome to your first race weekend with the team. It's Friday, so we're kicking off with free practice one as usual. Practice Crafty Race. Szabad edzés, időmérő, verseny. Over here is our race preparation area. This is where you can make any changes you need ahead of the upcoming practice session. Rest assured the team have already prepared the cars for practice. When you're ready, we can continue to the practice session. During race weekends, you can decide whether you want to manage the practice sessions yourself or whether to hand over control to your team. As it's your first race weekend, you should let the team handle the practice sessions. Oh. Here we are, back for more Formula One action as we prepare for qualifying. While everyone will be talking about the battle for pole, there is still so much to be contested here today. Qualifying presents a tremendous opportunity for all 10 constructors and their drivers, as a strong performance now will put them in good stead for tomorrow's race. So get yourselves comfortable, it's going to be quite the ride. Vettel 5. Leclerc lett az első a leggyorsabb körben. To help maximize our drivers' performance, the team have them work on 3 goals during practice. Track acclimatization. If you manage the session yourself, you might get an even better performance from the drivers for the rest of the week. Right, time for qualifying. Our results here, qualifying takes place over 3 knockout rounds, and only the fastest drivers will advance each time.
Same as practice, the team can handle qualifying for you if you like. Let's get you hands-on for this round though. Our drivers need to be setting their fastest possible lap times, so we can advance to the next round of qualifying. The slowest 5 cars will be knocked out. Na, amúgy Sainz hova ment? Aston Martinhoz ment. Ja, mert úgy cseréltek helyet. Keep a careful eye on time remaining. The time limit on qualifying rounds right then. Let's get a car out. Leclerc-et kiküldi. Vettelt is. Each car is fitted with a number of onboard cameras, so you can see the action as it happens. You can also use the map view if you like. Remember you're managing 2 drivers throughout the session, so make sure to keep an eye on both of them. Na, ez tök fasza. Leclerc az beért már? Na, most megy. Többiek hogy vannak kint? Gasly van kint, és Norris jött még ki. Hát Szafikám jobbulást is kis porontynak. Reméljük jobban lesz. Lázcsillapítót biztos, hogy adják. Leclerc, mi a francot művelsz? Ezt most miért csinálta? Leclerc, ne szórakozz! Most megy Leclerc gyorskört. Just look after these tires. Okay. Csak gumimelegítés volt. Ezt a kamera nézetet akkor kell, amikor majd verseny van. Nézhetjük így, hogy ment Leclerc. Lila. Na, mennyire fog beérni? 1:39.68. Keep an eye on the standings throughout the session and try and keep the drivers out of the knockout zone. Right then. That qualifying run is done, so the driver will return to the pits now. The qualifying run is done, so driver will return to the pits. I know everything happens so fast over a race weekend.
But if you need to catch your breath, you can pause for as long as you like. Or, if things aren't moving Van fast ott enough neki for you, lázcsillapítót, speed up nagyon a little. helyes, Szafi. Most be lett hívva rögtön? Fettel hogy áll? Fettel második. A Leclerc most a izével fog menni, nem? Szoncel, Colin. Most mind a kettőt behívják. Leclerc hol van? Ó, ki van előtted, Leclerc? Ez a baj, nem látom. Ez egy Alfa Romeo. Joe. Mit csinál a Joe? A gumimelegítés vagy mi? A fölvezető körnek. Box. Pit lane. Copy. And speed limiter on. Pit lane. Copy. Our driver is back in the pits. You need to reconfigure the car before we can send them back out. Let's go and take a look. Wow. The team will make sure the run plan is updated to include refueling. So all you have to do is fit some fresh tyres. Here you can see all the tyre compounds available this weekend. When making any changes, just be sure you're considering both the... De tudunk cserélni. Interek meg a vet kell a izéhoz. Ugye Interekt az a laza esőnél kell. A vet az meg akkor, mikor nagy eső van. We want maximum performance during qualifying. So let's use a fresh, soft compound. Hogy ezt megcsinálják, de jön Fettel is. Most ment be Fettel a izébe, a boxba. Brilliant. The car's ready to head back out at your say-so. It's probably best to do at least one more run before the end of the round. Unless you're feeling very confident about the track will have more grip later in the round, but there will also be more traffic. It's up to you to decide when you want to send the car out. Hogy akár hagyhatom még itt bent a kocsikat is. Figyelj, nem fogom a gumikat járatni, hogyha megvan a Q2. Mármint ha ezekkel a köridőkkel megvan a Q2. Ott egy Norris, nem, Ricardo ment ki. Szafi, mi történt? Szafikám, mi történt a billentyűzettel? Most lehet nem küldeném ki, de kik vannak kint? Nagyon sokan. Norris, Verstappen, Latifi, Stroll, Russell, Ricardo, Mick Schumacher, Albon, Alonso, Joe, Stroll előtt Ocon is kint van. Szafikám, mi történt? De nincs még miért körjük.
Mi van? Siki. Most direkt szórakozik veled. Fel lehet gyorsítani, amúgy gyorsítsuk fel. Kétszeres. Semmi baj, gondoltam amúgy. Mi a Did somebody picsa? spin out there? Állítsuk már meg a játékot. Mi az Isten? De jó néz. De jó néző ki. Olyan itt lehet látni majd. Hol lehet engem látni? Ott. Szerintem tök jó. Ugye? Nem is annyira. Nem. Tök jó a hajam. Szerintem tök jó. Jó illatap? Tök szép. Itt a Szafi. Szia, Szafi! És jó illata is. Szerintem tök jó. Nekem tetszik. Nekem nagyon tetszik. Elviszont tojat iszom. Nekem nagyon tetszik, na jól áll neked, meg a szín is tetszik. Nem lett valami Nem, tök jó. Csücsű ide. Nem, már elkezdődött a verseny. Tudod, mit csináltam? Az első 3 practice meg átnyomtam, vagy most a szabad edzést. Fettelt leigazoltam Sainz helyére. Mert tudod, hogy Vettel nem nyert a Ferrarival világbajnokságot. Ugye tudod? Tudom. És hogy Charles Leclerc és Vettel van Ferrarinál. Most már olyan a hajszínen, mint a moderátor tartalma. Igen? Hasonló. Hát a Szafinak is valami hasonló van. Amúgy Szafi tényleg a Maunika... Várjál. Másik. Maunika az ott jó helyen van középen? Sükiket. Azt akartam mondani, hogy a bort le kéne zárnom, és véletlenül kidobtam a parafadugóját kukába. Ki tudod szedni a kukába? Mi? Hát akkor már kiszedem majd én később. Utána kezet mosok. Középen van. Na, azért mondom, középen van, csak hát nem zavaró. Korbasz meg ramzi! Mutasd már, most nem fogom megnézni, mert nézem a csatot. Szerintem tök jó. Becénevet. Pont jó helyen szerintem. Még tök jó. V. Azt mondja, hogy V. Na jó van. Folytassuk. Mennyi a max? 16-szoros. Nem jó a 8-szoros. Vettel harmadikra került, Verstappen... majdnem Verstappen megelőzte Leclerc is. De mondjuk ez csak a Q1, szóval itt most 15-be kell benne lenni. Perez, Magnussen meg Sainznak még pontja sincs. Sainz az most Astonnál van. Mi a boxba vagyunk, ma megcsináltuk. Vettel harmadik, Leclerc első. Ez a időmérő. Nem nyomom fel 16-ra, mert véletlenül elmegy, aztán... A 8-ra. Mindenki a boxba. Magnussen. Na ilyenkor lehet benyomni 16-szorosba. Most már 8-szoros. Csak a két Ferrari marad a boxba. Mindenki kimegy, azt nézd. Autós, így szokták csinálni, utolsó percekben.
most fog lejárni, Fettel még mindig a harmadik helyen, Leclerc első. Ride the season and the good work. End. Vége. És akkor most mi van? Most meg kell várni, hogy mindenki bemegy a boxba? De nem, még nyomatják. End. Most 4-szer. Lassan nyomatják. End. We're through to Q2. Great work. In Q2, the fastest 15 cars from Q1. Bakker, Verstappen lett az első. Mit csinálsz? Még tök gyújt. Meg Szafja azt írtam, nagyon csúny. Nekem nem. Én visz ilyen messze. Gyere ide közel. Tök jó. Jó lesz. Max Verstappen lett az első. Vettel a negyedik. Jön a Q2, nem? It's up to you whether you manage the rest of the qualifying rounds. If you want, you can let the team take control. Radio check. Radio check, okay. Sügi kameraváltások is vannak. Most Leclerc van. Fettel itt van. Csak úgy melegítő. Az első. Q3-ban nem érem, nem tudom, biztos, hogy benne leszünk. Ugyanazok a hangok vannak benne, mondja a rádiókat. Most fog majd jönni a rendes követ. Gyerünk Leclerc, most nyomassad! Mert valami cuccost adni neki? Real, itt kell nézni a Ferrariákat.
Ja, így is lehet nézni. Lila. Mondjuk ez az első körje. Fette zöld. Egy kis doppingszer. Ja! Na hát megvan nekik a doppingszer, mert majdnem kólát isznak, meg izét isznak előtte. Energiaitalt. Szóval a Alfa Tauri, a Red Bull, a Williams, a fél csapatkövő Red Bull iszik. A Ferrarik azok mit isznak? Kólát? Ők meg, ha jól tudom, kólát isznak. Nem tudom, mi van az üvegkéjükben. Nekik ez a dopping. Ez a izotópos lötyike, vagy kóla, vagy a energiaital. Löktek 1.39.29, második Ocon, harmadik Norris. Hoppá. És Vettel hova fog becsúszni? Igen, Vettel második lett. Na, hát ennek viszont nagyon örülünk amúgy. De szerintem most van az az időszak, hogy fölnyomjuk 8-asra. Megvárjuk, míg bemennek a boxba. Charles, pit lane. Copy. And we need speed limiter on. Speed limiter on. Pit lane. Copy. Oké, első kettő. De Verstappennek még nem ért köre. Meg a többieknek. Négy perc múlva esőt mutat? Ne szórakozz! 40% hogy eső lesz 3 perc múlva. Új. Ott mutassa az esőt, Süki. 3 perc múlva eső, 40%. Nem biztos, hogy lesz eső. Verstappen harmadiknak ment be csak. Vettel második, Leclerc első. Na, az tökéletes. Fel lehet turbózni. Ez a Q2 most. Akkor mehet 8-szoros. Mondtam, még Verstappen kint van. De most mentek be a boxba. Olyan sürgősen szerintem nem kell még. Most jönnek ki. De ezután van még egy mért körgyük úgymond mindenkinek. Na, Leclerc első, Vettel második. Ezt akartuk kihozni. Mindenki megy a boxba. Nem mindenki beér. Magnusennel valami történt. We've just had a spin. We can take a look now. Megnézzük, mi történt. All eyes on Kevin Magnussen here. Nem tudtuk megnézni, They de spun the car. What a disaster! Elsőnek. Második, negyedik megint. Q3.
kicsike időt. Utána kiküldjük izét Fettelt is, amíg kiér addig. Ha most jön, neki jöjjön Fette is. Előtte van egy Mercedes. Na, Szafikám, és mi volt már a kajcsi? Itt megettem a banánt, megettem át. Így felemel. Megyek át. Nem így kell nézni azért, azt így kell nézni egyelőre, mert ez csak... Citromos sültésztő és kínai pirított tészta. De jó hangzik, Szafi. Szerintem jöhetünk ide. Ja, most nem szabad? Első szektor az öldről csak úgy lementél. Fertelnek zöldebb is. Röpleg beér, első. Kihívjuk őket. Lökleg fog először úgymond beérni.
ezt most kövünk még egyszer. A 30%-es útmondat egy percre. Hú, hát ez becseszne. Mert most melegíti löktelek a gumit. Nem, ott van még benne. A banánt tettem meg a kvarszon. A almát is megeszem majd mindjárt. A bort ezt meg elteszem jövő héten, mert igazándiból 7 decit ittam meg a hétből. Mert nem volt annyi kóla, azt a kis dobozos kólát, amivel rájöttem. Talán ha a hűtőben van egy sör, még annyit iszok, aztán. Na lök! Na most húzza meg löktek, mert most meg kell húznia. A második helyen vagyunk. Hol pozícióra megyünk. Gyerünk! A versenynél lehet majd ezeket a hülye taktikákat mondjuk. Az időmérőnél nem lehet. Sajnos. Várjál, megnézem, hogy lehet még minket látni. A pályát nem látjátok. Mondjuk az nem baj, hogy a pályát azt jó, ha én látom. Itt akarunk még valamit? Nem. A Szafi jó helyen vagyunk amúgy? Lila első szektor. Menő. Gyerünk, legyen meg a pole pozíció. Első szektor, lila. Most ki mondta? Jaj. És nem is tudom, ki mondta, hogy hiányzik az előtt. Én mondtam neked egy hónapot. Érjünk a Clark? Így a második szektor nem volt olyan. Megvan a pole pozíció. Megvan a pole pozíció.
ott csak a kis mappon a térkép. A Fettel? Ja, előző kör. Zöld volt, sárga, meg zöld. Most Fettel negyedik helyen lesz. Fettel is mindjárt dolgoznak. Verstappen 0,009-el. Hát nem lett meg a pól. Második, negyedik ugyanúgy. Tension continues to build here as race day begins. We saw a solid qualifying performance from Ferrari, and they're sure to have their chance to push even further during the race. It was a pleasure to watch Red Bull's excellent performance during qualifying. Their drivers will now be looking ahead to the race itself and hoping to capitalize. The sky tonight is mostly clear, with only a few clouds. Nothing to worry about for now, but let's see how the situation unfolds. But which team has perfected the strategy that will see them prevail today? Here at the Bahrain Grand Prix. Right then, time for the main event. The Bahrain Grand Prix. Szafi, nincs sötét? Itt nálunk itt a szobába? Akkor kapcsolunk világítást. Sükke, akkor kapcsolsz világítást. Süki, kapcsolsz világítást? Köszi. Each driver will need to make at least one pit stop to fit new tyres. On average, let's set a tyre strategy for our drivers now. Every race weekend, the team will prepare some recommended strategies to choose from. Let's see what they suggest. Okay, strategy B is a well-balanced option. 2 soft stints and a nice right. Strategy C is a slower but safe option for this track.
We'll tackle the final stint. If you think a different approach could work, you can make changes to any of the team strategies, or even create one from scratch. We can always adapt our strategy. Stratégia. Right. Strategy A it is. This is going to need care. You should consider picking... That's both drivers with a set strategy in place. Stratégia. Na indulunk. Soft, medium, A soft. partly clear night here. The drivers now lined up on the grid. And there is Charles Leclerc. They're in second place on the grid, but that could so easily change in the first few seconds of the race. And for the second driver, it's Sebastian Vettel. With a top 10 position on the grid, this race could really go either way for them. And we're just moments away now. Here we go with the Bahrain Grand Prix. Hoppa. And it's lights out and away we go. Azt tudod. Understood, you are doing a good job. Ferrari advance the race position. Nem értem magyar összetettel, nem kell mi van? DRS-re van kapcsolva? Nem, harmadik környezetben kell csak DRS. Gyerünk, gyerünk, gyerünk. Bottas nem tudja megelőzni Vettelt. During the race itself, you can direct the team drivers in 3 main ways. Each option will help drivers increase their speed, but will come with increased pace will improve lap times. You can instruct. Finally, you can adjust the ERS strategies for each driver. Higher ERS strategies give the driver a boost of power when racing, but will also drain the car's battery. Timing and back. Looks like there's been a lockup. Mi hol van? Ja, Stroll.
If a driver needs an additional performance push for a short time, they can adjust their ERS strategies and use any battery charge they have. Hoppá. There are 3 ERS strategies that deploy more energy than they harvest, but each use that energy for a different purpose. Overtake and defend are best for getting ahead of cars or for keeping them behind you. Deploy is the fastest strategy available. Harvest will prioritize charging up the battery instead of using energy for performance. Neutral will maintain the current battery charge over a lap, which gives a nice balance of energy deployment and harvesting. Szerintem overtake. Gyerünk Fetten! ASUS megelőzte Hamiltont. Oké. You're doing really well. And you can use DRS. Let's take a look at the replay. Taking a look again, it involves Sebastian Vettel. Gaining a position there. They make it look so easy. Look there. Ooh. I look like natural. Mondjuk jön a nagy izé és lehet DRS-t használni. Alapból megelőzte. Leclerc, jó van, ügyi. And we are happy with what you are doing on tires. Good job there. Ha megint megelőzte? Nem védekeztünk, bakker. Oh, and Ferrari just gained a place. Ja, azt megnéztük már. Most egy overtake-et. Gyerünk! Phil? Oké, Safi. Nagyon-nagyon jó izét láthatunk. Ferrari, advance the race position. As
As the race progresses, remember to keep an eye on the planned strategy you put in place before the race. The strategy view will let you check your strategy, adjust it, or even change it in time. The data view is also an important... During the race, you can use the strategy view to check on each driver's strategy and adjust them if need be. You can also use the car... Jelen? Oké, Safi. From the data view, you can also view there's... Szóval, hogy Hamiltonnal nem tudjuk ott tartani az iramot. A very good lap. So at the moment you have P2. At the moment P2. Charge button on and stay out. Copy. It's a race position gained for a Mercedes. Azt kell, amit nagyon kell figyelni. Sounds like someone's locked up. Charge button on. Yeah, copy. At the moment we are the fastest car on track. Mercedes moved up a place. Ma megint elfeleztem. Red Bull moved up. Hú. A Leclerc most egy overtake-et. You've done a good job. Well done. And just a reminder on your eyes. Copy. Oh, did someone run wide there? And DRS is disabled. DRS disabled. Okay. Red Bull gained a place. Very good lap. And charge on. Copy. Mit? Komoly. Really?
position gained for Alfa Romeo. Bakker. Most egy overtake-et, Leclerc. Tökéletes. And charge button on. Stratégia, overtake. Picsába. Oh, and Ferrari just gained a place. Bottaszt előzd meg. Vettel meg tudod csinálni. Gyerünk. No DRS for him. Copy that. Leclerc, hogy áll? And charge button on. Yeah. Baszki, Bottas visszajött. Fettele nagyon nehéz küzdések vannak. Verstappen meg itt a nyomunkban van Leclercnek. Looks like that was a position gained for Alfa Romeo. Ilyen nagy kanyarba kell benyomni az overtake-eket meg ilyenek. Ha itt megvan, akkor gyorsan van. Seems to have been a lock-up. Most, overtake. Vettel. Overtake. Szűnt Leclercre. Nem egyszerű. Ferrari advance the race position. Good job. And charge button off. Copy. Charge button on. Okay. And charge button on. Charge button on. Copy. Fú, bakker. Hát ez nagyon nehéz menet. Red Bull moved up. Ez nagyon nehéz. Gyerünk. A Vettel megint... Bottas meg a... Alfa Romeo just moved up a place. Ne engedd, majd megelőzöm még Hamilton is. Gyerünk! It's a race position gained for Mercedes. Meg tudod csinálni. Red Bull gained a place. Leclerc mi van? Leclerc azt mondta, hogy hát el is hiszem. Akkor most előzzük meg őket. A naturálba.
Oh, and Ferrari just gained a place. Még Russell is a nyomon van bakker. Good job. Ferrari advance the race position. Red Bull moved up. Egy kicsikét felgyorsítottuk a menetet, de úgy láttam, hogy ez nem passzolt. Gyerünk! Pedig DRS-se, hogy megérkezünk. Vettelné meg Russell van nagyon izében. De bakker itt 3 van egymás mellett.
Mögöttünk Russell, Joe az le van maradva a picsába. Legalább Bottaszt előzzük meg. Bottas Hamilton kéne megelőzni. Ott itt is Perez. Stratégia, ez hogy van? A 15. körbe kell kimenni. Ó, bakker! Jó, most nem. Jó, most Bottas feljött. Hogy a Bottas az meg nem van le maradva tőlünk. Itt a két Red Bull-al szórakozunk itt elől. De mindjárt... Perez, kiment a boxba. Várjunk, nekünk... Mi a Okay. Our driver has just entered the pit window. The pit window encompasses the laps that cover the planned pit stops in your strategy. This means it's nearly time to call the planned pit stop. Unless you think there's a reason to pit immediately, I always recommend sticking to the strategy and pitting on the optimal lap. Doing a mega job. Na. Nagyon helyes. Oh, and Ferrari just gained a place. Ferrari, advance the race position. Very nice job there. Megelőztük izét is, hát mi... Osztorol! Majdnem egy másodperccel. Gyerünk! Ezt most felnyomhatjuk. Most nem megyünk a boxba? Red Bull gained a place. Right. Let's talk tyres. Ultimately, it's your decision on which tyre. Once you've decided... Was that a lock-up on the track? is, de jó, Verstappen velünk jön a boxba. Hát ezt jó megoldottam. Pit lane. Copy, understood.
Töltünk ki előbb és visszatérünk ki hamarabb. What the fuck? Fettel is most jön. Csomóan jönnek a izébe. Fettelnek is megvan. And Gasly just speed it now. They've gone wide! Let's see what happened there. We're just watching the Red Bull. They've gone wide. They won't be happy about that. No! And the team had such high hopes today. What a shame. Körben lenne jó cserélni, mert ezzel most mentünk 15 kört. 55 körös, 50, nem 42. körig szerintem biztos, hogy jó a médium. Amit én szerintem. Szerintem a médium az még biztos, hogy előzlek szépen Ricardo? Na. Ho. Russell hova tűnt? Megint egy szórakozók a két Red Bull-nal. Well done. Oh, and Ferrari just gained a place. Ferrari advance the race position. At the moment, we are the fastest car on track. Fettele van maradva nagyon. Így megint. Mert Fettel elég. Jó, mondjuk 2-re van tőle izé. Szerintem most már eltöltik kicsit. And charge button on. Okay, copy. Copy. Hamilton még nincs olyan nagy veszélyben ott. Már 1-7, 1-6. Red Bull moved up. Red Bull gained a place. And DRS is disabled. DRS disabled. Copy.
No guys, no guys. Yeah, copy. A position gained for Alfa Romeo. Hogy tud lemaradni annyira? Ferrari, advance the race position. 42. kört mondtam izének. Fette jól tartja magát most. Leclerc rajta Verstappen 3-ra. Valami történt. I think we've had a car run wide. Someone spun out. Box now, box. Who's running wide there? Speed confirm in box. Gyerünk. Perez az jó lemaradt, Verstappen annál nem tudom mi történt. Azért volt pár sárga, 2 sárga. Jó, ez is megy ki. Box. Charge button on. Yeah. And charge button on, charge button on. Okay. Vettel nem tudom, hogy fogja behozni. Perez nem tudom, volt a boxba. A Hamiltontól nincs annyira messze. Russell nem tud minket annyira megtámadni.
Verstappen is. Aha, boxba vannak. Jó, akkor átjönünk a naturalba. Perez 15-re van festő. Ó, hol lesz meg ugye a harmadik helynek? De Perez most nem volt a boxban, 2 izé ment ki most. Szerintem a Perez kimegy boxba. Oké, itt már kerülök ne sorolva, mert már Verstappen már jönni akar megfele. Szektor 3-ban volt valami. I think someone's run wide. Here's the replay. Now let's look at this. Here's George Russell. Goodness me, they're completely off the racing line. Kiment egy kicsit. Nem van maradva tőlünk Russell, de szerintem Perezt, azt a 14 másodpercet, ha nem megy ki, azt sehogy nem tudjuk megoldani sajnos. Ha Perez elbaltázná. Sounds like a spin. Csinálj Joe, 11-es kanyarban. Aha, most Bottas van Vettel mögött. Most Russell visszaelőzte. Like there's been a lockup. Let's take a closer look. Right, watch this. There's Schumacher. They've locked up, but that could have been much worse. Mick Schumacher elhagyta izét, pályát. Someone's run wide. We can take a look now. We're just watching the Red Bull. Perez is ugyanott elhagyja They're forced wide, and they. Hát Vettel negyediknek fog beérni így, de viszont Leclerc ez lehet, hogy érni. Mondjuk mindenki izguljak, mert Leclercnek megvan a szépen. 9,5-re van Verstappen. Vetteltől ott lesz az 1-5-re van, de viszont leggyorsabb hogy Bottas teszi meg szóval. Struggling with tires. Understood. Is it working what we're doing? And last lap. Okay. Last lap, okay. A kerekekkel van valami. As the cars spend more time on track, make sure this all looks great. No. Jaha, a kerekek kijelölnek. Hát
hogy a Bottas nem fog megelőzni, akkor biztos. Az egy lekörözött asztal. Lekörözött asztal. Checkered flag. Suki, beért. This was incredibly difficult. Hallottad? Suki. Látom, de most ezért tettem. A Leclerc valami csúnyát mondott és mondta, hogy it's crying difficult. Mindjárt megnézzük. Hát, örültem volna, hogy Vettel legalább harmadik lesz, de nem vagy. Első versenynek nem is olyan rossz. Első verseny. Well, this was definitely Charles Leclerc's weekend. This podium is a true recognition of everyone who's been working so hard for this result. Mi? Hát persze majd egyszerre szánták inkább. And the Monegasque driver certainly proved his worth with a terrific drive today. F22-vel is ugye szebbeket alakítják. Itt nem az a lényeg utána. But remember, it's not just about today's trophies, it's the points that can make all the difference. I don't think Ferrari will be too disappointed with that result. Not bad at all. The team in the pit will be happy with that. After an intense weekend, the team ends in first place in the constructor standings. The teams now look ahead to the next round, where they'll duel it out in the sand dunes of Saudi Arabia. Hallgass meg! Ez majd, amikor megnyílik. Ott van, hogy Valtteri Bottas vitte el azt a egy pontyot a vizéból. Neki volt a leggyorsabb köre. Nekünk lett 25 pont, Vettelnek ment 12 pont.
konstruktőrébe a Ferrari az első. A battery podcast volt a... The team's drivers gain experience over each race weekend, depending on their performance. With enough experience, your drivers will be able to improve their skill. Ó, hogy még XP-t is kaptunk. Sponsor, outgoing, 4 Wilco. That was a great opening weekend for our team. The board and our sponsors are pleased, and we've earned some extra money for our performance. You can see their response in more detail from the... Take a look at what you can be doing before the next race weekend gets here. Our time is precious, and these moments between races are a good point to develop our team further. You should have an email from the engineering team over in the warehouse. Check it out. It might be something interesting. Ah, it looks like the engineering team have just finished manufacturing a car part. It's a improving our car. New car parts are Jó, tudom. Congratulations, backtrain. From the cars area, you can manage everything relating to the car. Uninstalled car parts are stored in the warehouse. Here at the warehouse. Okay. Right. All the available suspension designs are here to look through. Notice how... Check the new design. Jó van, Take the time here to compare the two designs. Looks like this new design only has positive impacts on the car. That's great news. Select the new suspension. Great work. That's the new suspension. If you don't want the... Tegyük le a Klának az autójára. Ez most jó kérdés. You're pretty much ready to hand... Okay. If you ever find yourself... Okay. Aj, csak nem dumáljál. Nincs több ma... De végül is végeztek már egyet, nem? Ja, itt van! Student Project 14 25 az 3 nap múlva lesz meg. Hogy jó az, ha Lökler kocsijára tettük rá azt a fejlesztést? És nem Fettelére? Mert kapunk még itt többet, mert a Carlissébe és a Curenbe mennek még itt. C2, CZ. Itt van ezekből, ha jól tudom, ezekből 2-t is csinálunk. F2, meg kéne csinálniuk. Azért nem tudunk valami új projektet csinálni. Úgy meg.
Hát én az iszére gondoltam. Nem erre. Facility-re. A 12 milliónak kell hozzá. Itt van Project Capacity, meg izé. 11 millióka kell hozzá. 11 millió. 10. 10. Jó. Szponzor támogatás, oké, fejlesszük. Ezekben biztos, hogy benne vagyunk. Weather Center. Staff. Race Simulator. Na arra kéne kettő. Az kellett volna most, na mindegy. Azokhoz sokká. Ezeket csinálják. Na jó van, srácok. Save. Not the saving. Nice. Jó volt, nekem tetszik. Na srácok, ez nagyon jó volt. Nem tudom, Szabi elkezdte? Ó, elkezdte, akkor már édelünk is át. Akkor Tali Szabinal. Várjatok. Így. Így. Halalala. Így. Így. Na, átrédelünk Szabihoz. Ha esetleg nem lennénk, akkor mindenkinek szép jó éjszakát kívánok. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Jövő héten meg lesz már a noti, szervizből vissza. De lehet, hogy ezt fogjuk folytatni, mert ez nekem most nagyon bejön. Meg a Forma 22-t is kipróbáljuk, hogyha valószínű, hogy jövő héten még nem lesz Assassin's Creed vagy valamilyen játék. De szerintem jövő hét után már igen. Köszönöm szépen Szafikám, hogy itt voltál, és jobbulás a csöpségnek, meg minden jót, falánkságot. Na, úgyhogy sziasztok! Hello! Jó éjszakát! Daisy-zik a Szabi? Mhm.